a 26. és 27. vers. If anyone considers himself religious and yet does not keep a tight rein on his tongue, he deceives himself and his religion is worthless. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Így szól hozzánk Isten igéje. Ha valaki azt hiszi, hogy kegyes, de nem fékezi meg a nyelvét, hanem még önmagát is becsapja, annak a kegyessége hiába való. Tiszta és szeplőtlen kegyesség az Isten és Atya előtt ez, meglátogatni az árvákat és az özvegyeket nyomorúságukban, és tisztán megőrizni az embernek önmagát a világtól. Amen. So in James chapter 1 verse 27, he gives us some tests for us to examine our spiritual life by. Jakab apostol levelének első fejezetéből olvastuk a 26. és 27. verseitől. Az apostol néhány szempontot ad elénk, amelyek alapján megvizsgálhatjuk a lelki életünket. He says that sometimes we think we are spiritually healthy, but in fact we are spiritually sick. Azt mondja, hogy néha azt hisszük, lelkileg egészségesek vagyunk, de valójában lelkileg betegek vagyunk. James seems to be telling us that even within the Christian faith, there are some people who consider themselves religious, but are simply deceiving themselves. Azt látjuk, hogy Jakab azt állítja, hogy még a keresztény hiten belül is vannak olyan emberek, akik vallásosnak, kegyes embernek tartják magukat, de egyszerűen becsapják önmagukat. There are many people who simply play church. Sokan vannak, akik egyszerűen csak templomosdit játszanak. They learn the biblical language, they attend worship services, they sing the songs, but their lives have never been impacted by Christ. Megtanulják a bibliai nyelvet, részt vesznek az istentiszteleteken, éneklik az énekeket, de az életükre soha nem volt hatással a Krisztus. So in our text this morning, we will see three things that James says will help us see whether our religion is true and pleasing to God, or whether we are simply acting out religion with no true religious commitment. Ezért a ma délelőtti ige szakaszunkban 3 dolgot fogunk megvizsgálni, amelyek Jakab apostol szerint segítenek meglátni, hogy a vallásos életünk igaz és Istennek tetszője, vagy egyszerűen csak eljátsszuk a kegyességet valódi elkötelezettség nélkül. And those three things are: first, controlling the tongue. És ezek közül a 3 dolog közül az egyik a nyelv ellenőrzés alatt tartása. And second, active in service. A második az aktív cselekvő szolgálat. And third, to remain unpolluted. A harmadik pedig tisztának maradni. So let's look at the first, controlling the tongue. Nézzük meg rögtön az elsőt, a nyelv ellenőrzés alatt tartása. James begins by telling us in verse 26, if anyone considers himself religious and yet does not keep a tight rein on his tongue, he deceives himself and his religion is worthless. Jakab a 26. versben azzal kezdi, hogy kijelenti, ha valaki azt hiszi, hogy kegyes, de nem fékezi meg a nyelvét, hanem még önmagát is becsapja, annak a kegyessége hiába való. So the first way that James says we can test whether our religion is true or not is by whether we keep a tight rein on our tongues. This phrase means to have control over our tongues. Az első vizsgálati mód Jakab apostol szerint, hogy a kegyességünk igaz-e vagy sem, az annak a megvizsgálása, hogy kordában tartjuk-e a nyelvünket. Ez a kifejezés azt jelenti, hogy uralkodunk a nyelvünk felett. You can see why James would use this phrase to talk about our tongues. Világosan érthető, hogy Jakab miért használta ezt a kifejezést a nyelvünkről szólva. We do all sorts of work with well-spoken words.
helyesen kimondott szavakkal mindenféle jó cselekedetet végezhetünk, but we can also cause great destruction with poorly spoken words. de a rosszul kimondott szavakkal ugyanakkor nagy pusztítást is okozhatunk. James says that if we do not control our tongues, then our religion is worthless. Az apostol azt mondja, hogy ha nem uralkodunk a nyelvünkön, akkor a kegyességünk semmit sem ér. And as we all know, there are many ways in which we can sin in our speech. Sokféleképpen vétkezhetünk a beszédünkben, But most of them go unnoticed by us. de ezeknek a többsége észrevétlen marad számunkra. So James warns us of the danger of doing this. Jakab figyelmeztet bennünket ennek a veszélyére. When we overlook the sins we commit with our tongues, even those that other people may find acceptable, we deceive ourselves into thinking, well, we're pretty good and we feel fine. Amikor figyelmen kívül hagyjuk a nyelvünkkel elkövetett bűnöket, még azokat is, amelyek mások elfogadhatónak tartanak, azzal becsapjuk önmagunkat, mert azt hisszük, elég jók vagyunk, és így meg vagyunk elégedve önmagunkkal. James says, no matter how religious we act or how good we or others think we are, if our tongues are out of control and we don't care, it proves that we are simply deceiving ourselves and our religion is worthless. Jakab szerint nem számít, mennyire vagyunk vallásos emberek, kegyesek, vagy mennyire tartjuk jónak magunkat, vagy tartanak annak minket mások. Ha a nyelvünk kikerül az ellenőrzésünk alól, és nem törődünk ezzel, az azt eredményezi, hogy egyszerűen becsapjuk magunkat, és a kegyességünk értéktelen. And as we read in the Lectio, Matthew 12, verse 34, Jesus said that what comes out of our mouths is an extension of what lives in our hearts. És ahogy azt a lekcióban hallhattuk, olvashattuk, Jézus azt mondja Máté 12:34-ben, hogy ami a szánkból kijön, az annak a meghosszabbítása, ami a szívünkben él. James says that our speech is evidence of our faith. Jakab apostol pedig azt mondja itt, hogy a beszédünk az maga a hitünk bizonyítéka. So ask yourself this question. How well am I doing in this area? Kérdezzük meg tehát önmagunktól, mennyire vagyunk jók ezen a téren. We all know that none of us is perfect. Tudjuk, hogy egyikünk sem tökéletes. But be honest. Are you making an effort to try and gain control of your tongue? De legyünk őszinték, teszünk-e erőfeszítéseket az önuralom megszerzése érdekében? And then we come to the second point, active in service. És a második ponthoz érkezünk, az aktív cselekvő szolgálat. Now, as we have just spoken about, the first way that James tells us we can examine our faith is in the negative. He has told us what true religion is not. Az első módszerről, amelyről Jakab beszélt, hogy megvizsgálhatjuk a hitünket, negatívan van megfogalmazva. Elmondja ugyanis, hogy mi nem az igazi kegyesség. But the last two tests are stated in the positive. Az utolsó két tesztet azonban már pozitívan fogalmazza meg. Now he tells us what true religion should look like. Most azt igyekszik elmondani, bemutatni nekünk, hogy milyen legyen az igazi kegyesség. And we see in verse 27 of James chapter 1 that religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world. A 27. versben olvasunk erről, az a kegyesség, amelyet Isten, a mi atyánk tiszta és hibátlan kegyességnek fogad el ez,
Tiszta és szeplőtlen kegyesség az Isten és Atya előtt ez meglátogatni az árvákat és az özvegyeket nyomorúságukba, és tisztán megőrizni az embernek önmagát a világtól. It would be very easy to misinterpret what James is saying here. Könnyen félreértelmezhetnénk azt, amit Jakab itt mond. He is not telling us that all we have to do to please God is to build orphanages and give money or shelter to widows. Nem arról beszél egyszerűen, hogy csak annyit kell tennünk ahhoz, hogy Isten tetszését elnyerjük, hogy árvaházakat építünk, és pénzt vagy menedéket adunk az özvegyeknek. James is not simply saying that if we help others, God is happy with us. And therefore, our religion is true. Jakab nem egyszerűen azt mondja, hogy ha segítünk másokon, akkor Isten elégedett velünk, és azért igaz a mi kegyességünk. Please know that there are many people who do good things. Lássuk tisztán, hogy sokan vannak, akik jó dolgokat tesznek. But they are deceiving themselves as far as their religion is concerned. De becsapják magukat már, ami a kegyességüket illeti. There are many people who do some great charity work, some even involving widows and orphans, but I'm sure that many of them aren't doing it to serve God. They have other motives, and that is not true religion at all. Sokan vannak emberek, akik nagyszerű jótékonysági munkát végeznek, némely ilyen munka még özvegyeket és árvákat is érint, de biztos vagyok benne, hogy sokan közülük nem azért teszik, hogy Istent szolgálják. Egyszerűen más indítékaik vannak. Ez egyáltalán nem az igazi kegyesség. God is concerned with our actions. Istent érdeklik a tetteink. But even more than that, He is concerned with the motivation behind our actions. De még ennél is jobban érdeklik Istent a cselekedeteink, tetteink mögött lévő motiváció. James is telling us that true religion changes the way that we live our lives. Jakab azt mondja nekünk, hogy az igazi kegyesség, az igaz istentisztelet megváltoztatja azt, ahogyan élünk. True religion is active, not passive. Az igazi kegyesség az aktív és nem passzív. He started by telling us that we must be active in controlling our tongues. Now, here in verse 27, he tells us that true religion is active in service to others. Azzal kezdte az előző versben, hogy elmondta, cselekvő módon irányítanunk kell a nyelvünket. Most itt a 27. versben pedig azt mondja, hogy az igazi kegyesség tevékenyen szolgál másokat. Now you need to know in the culture James was writing to, widows and orphans were the people who needed the most help. Abban a kultúrában, amelyhez Jakab a levelét írta, az özvegyek és az árvák voltak azok, akiknek a legnagyobb segítségre volt szükségük. Because they had no way to care for themselves. Mert nekik nem volt módjuk arra, hogy gondoskodjanak magukról. There were no government programs that gave support to these people. Nem voltak olyan kormányzati programok, amelyek segítséget nyújtottak volna ezeknek az embereknek. And orphans obviously had no family to provide for them. Az árváknak nyilvánvalóan nem maradt családjuk, amely gondoskodott volna róluk. And widows could not work and usually had no money of their own. Az özvegyeknek pedig nem volt lehetőségük dolgozni, és általában nem volt saját pénzük, bevételük sem. As Christians, we are expected to help those who cannot help themselves. Keresztényként arra hivattunk, hogy segítsünk azoknak, akik nem tudnak segíteni magukon. There are a lot of people like that in our society. Rengeteg ilyen ember van a mi társadalmunkban. So we should be involved in helping provide clothes for people who can't afford them. Éppen ezért részt kell vennünk abban, hogy segítsünk ruhát adni azoknak, akik nem engedhetik meg ezt maguknak. For providing housing for people who have no place to live. Lakhatást adni, biztosítani azoknak, akiknek nincs hol lakniuk. And
financial support to those who really cannot make ends meet no matter what they do. És anyagi támogatást nyújtani azoknak, akik tényleg nem tudnak megélni, bármit is tesznek. This is true religion. Ez egy igazi istentisztelet. But I don't think that James is saying that caring for widows and orphans is the only thing that is pleasing to God. De nem hiszem, hogy itt Jakab azt mondja, hogy az özvegyekről és az árvákról való gondoskodás az egyetlen dolog, ami Istennek tetsző. I think he is just giving examples of the way a true faith is lived out. Szerintem ezzel Jakab csak példákat hoz arra vonatkozóan, hogyan éljük meg az igaz hitet. If we have really been changed by God, we will be active in service to others. Ha Isten valóban megváltoztatott bennünket, akkor tevékenyen mások szolgálatába fogunk állni. And there are many very practical ways in which we can live out our faith. Sok nagyon gyakorlatias módja van annak, hogy hogyan éljük meg a hitünket. We need to be on the lookout for those who are in distress and find ways to meet their needs. Figyelnünk kell azokra, akik bajban vannak, és meg kell találnunk a módját, hogy kielégítsük a szükségleteiket. Again, remember, James is not telling us that if we do these things, then we have earned God's favor. És itt újra emlékezzünk arra, hogy Jakab nem azt mondja, hogy ha ezeket a dolgokat megtesszük, akkor kiérdemeljük Isten kegyelmét. Rather, it is the opposite. Inkább ennek az ellenkezőjéről van This is szó. a very important part. Ez nagyon fontos, lényeges dolog. It is the opposite. He is saying that if we have really been changed by God, then we will want to serve others. Azt mondja, hogy ha Isten valóban megváltoztatott bennünket, akkor másoknak akarunk majd szolgálni. So if we are really seeking to honor God, we should be willing to be involved in sacrificial love. Ha valóban Istent akarjuk tisztelni, akkor hajlandónak kell lennünk az áldozatos szeretetre. Most of our acts of love are things that we think will fit into our schedule or think would be fun. Legtöbb szeretetteljes cselekedetünk olyan dolog, amiről azt gondoljuk, hogy belefér a napirendünkbe, vagy amiről úgy gondoljuk, hogy örömet szerez nekünk. But James is talking about a sacrificial love. Jakab azonban itt az áldozatos szeretetről beszél. A love that serves others simply because it honors God, not because it is convenient. Egy olyan szeretetről, amely egyszerűen azért szolgál másokat, mert Istent tiszteli, nem pedig azért, mert kényelmes. So are you willing to be inconvenienced to help and love others? Tehát hajlandóak vagyunk kellemetlenségeket vállalni azért, hogy másokat segítsünk? Or are you only willing to serve God when it fits into your schedule or sounds like fun? Vagy csak akkor vagyunk hajlandóak másokat szolgálni, ha az beleillik a napirendbe, vagy olyan örömteli dolognak hangzik? The answer to these questions is no, then maybe it's time to get serious and truly begin serving the Lord. Ha válaszunk erre a kérdésre nemleges, akkor talán itt az ideje, hogy komolyan vegyük, és valóban elkezdjük szolgálni az Urat. And finally, the third thing that James tells us in this passage is that we should keep ourselves from being polluted by the world. És a harmadik dolog, amit itt Jakab elénk hoz ebben az ige szakaszban, az az, hogy meg kell őriznünk magunkat attól, hogy tisztának kell maradnunk, meg kell őriznünk magunkat tisztának. Think about people who are under quarantine in the hospital. Gondoljunk csak azokra az emberekre, akik kórházban karantén alatt vannak. Before you can go in and see them, you have to take precautions so that you don't get infected with what they have. Mielőtt bemehetnénk hozzájuk, óvintézkedéseket kell tennünk, hogy ne fertőződjünk meg azzal, amiben ők szenvednek. You might have to put a gown and gloves and mask before you go in. Lehet, hogy köpenyt, kesztyűt, maszkot kell felvennünk, mielőtt belépnénk hozzájuk. And then as soon as you leave, you take all those things off
And you also have to make sure that you wash your hands thoroughly. És amikor távozunk, ezeket a dolgokat mind le kell vennünk, és arra is ügyelnünk kell, hogy alaposan megmossuk a kezünket. We do these things because we know that if we don't take precautions, the chances are high that we'll get the disease or we'll spread the disease. Azért tesszük ezeket a dolgokat, mert tudjuk, hogy ha nem tennénk ilyen óvintézkedéseket, akkor nagy az esélye annak, hogy mi is elkapjuk, vagy terjesztjük ugyanazt a betegséget. Well, the same is true of our Christian faith. Ugyanez igaz a keresztény hitünkre vonatkozóan is. There is a disease that affects everyone in the world. Van egy betegség, ami mindannyiunkat érint a világon, And that is sin. és ez a bűn. We are called to prevent that disease from taking hold of us. Arra vagyunk hivatottak, hogy megakadályozzuk, hogy ez a betegség eluralkodjon rajtunk. If we want to avoid being polluted by the world, we have to be careful where we spend our time and be careful in choosing our activities and our friends. Ha el akarjuk kerülni, hogy a világ beszennyezzen minket, akkor óvatosnak kell lennünk, hogy hol töltjük az időnket, és körültekintően kell megválasztanunk a tevékenységeinket és a barátainkat. We have to be active in preventing ourselves from being contaminated by sin. Aktívan meg kell akadályoznunk, hogy a bűn megfertőzzön bennünket. And we have discovered through our experiences with COVID that the best way to avoid a disease is to get vaccinated against it. Ahogy azt a Covid járvánnyal kapcsolatosan megtapasztalhattuk, a betegség elkerülésének a legjobb módja, hogyha beoltatjuk magunkat ellene. Now we still take other precautions too, but the vaccine is one of the best defenses we have against the infection, even when we are around people who are sick. Persze megteszünk egyéb más óvintézkedéseket is, de a vakcina az egyik legjobb védekezési eszközünk a fertőzés ellen, még akkor is, hogyha beteg emberek között vagyunk. And there is a vaccine for sin too. A bűn ellen is van védőoltás. It's called the Bible. Úgy hívják, a Biblia. If we want to inoculate ourselves against the sins of the world around us, Ha be akarjuk oltani magunkat a körülöttünk lévő világnak a bűnei ellen, we have to devote ourselves to studying God's word and applying it to our lives. akkor oda kell szentelnünk magunkat Isten igének a tanulmányozására és annak az életünkre való alkalmazására. So James says that true religion is not only active in controlling the tongue and serving God and others, but also active in remaining unpolluted. Jakab azt mondja, hogy az igazi kegyesség nem csak abban tevékeny, hogy ellenőrzése alatt tartja a nyelvet, és szolgálja Istent és másokat. And if we want to have a chance at remaining unpolluted, we cannot possibly do it alone. Ha esélyt akarunk adni magunknak arra, hogy tiszták maradjunk, akkor azt egyedül nem tehetjük meg. We must seek the help of one who can keep us clean. Annak a segítségét kell kérnünk, aki tisztán tud tartani minket. So what are you doing in your life to prevent the world from impacting the way you live? Mit teszel azért, hogy a világ ne befolyásolja az életmódodat? Well, if you have difficulty answering that question, there's a good chance that you have already been infected. Ha nehezen tudsz válaszolni erre a kérdésre, akkor jó eséllyel már megfertőződtél. Maybe you've already begun to compromise the way you live. Talán már elkezdted az egyezkedést az életmódodat illetően. Well, if so, it's not too late. Ha igen, még nem késő, felveheted a fertőzés elleni harcot. You can begin fighting off the infection by starting to follow God's instructions. Felveheted a harcot azzal, hogy elkezded követni Isten utasításait. It may not be easy, but it's the most effective treatment
there is. Lehet, hogy nem könnyű, de ez a leghatékonyabb kezelés, ami létezik. Controlling the tongue, active in service, remaining unpolluted. The whole point of these tests is to help us examine our lives from God's perspective. A nyelv ellenőrzése, az aktív szolgálat, és tisztán megőrizni magunkat. Ezeknek a teszteknek az a lényege, hogy segítsenek megvizsgálni az életünket Isten szemszögéből. Not just from our own perspective. Hogy ne csak a saját szemszögünkből lássuk azt. James has shown us in this passage what true faith looks like. Jakab megmutatta nekünk ezekben az igékben, hogy milyen az igazi hit. So I suggest that you apply these 3 tests to your own life and see where you stand. Ezért alkalmazd ezeket a vizsgálatokat a saját életedre vonatkozóan, és lásd meg, hogy hol tartasz. If you've been pretending, well, it's time to stop and get serious about your faith. Ha eddig színleltél, itt az ideje, hogy felhagyj vele, és komolyan foglalkozz a hiteddel. Turn to Christ and live your life for Him. Fordulj Krisztushoz, és éld érte, és neki az életedet. Ask Him to change you and help you to stop pretending. Kérd meg őt, hogy segítsen, formáljon át, segítsen abba hagyni a színlelést. Let me leave you with this last thought. Hagy engedjelek el benneteket ezzel az utolsó gondolattal. You can fool me. Engem becsaphatsz, You can fool the world. becsaphatod a világot, You can even fool yourself. és még magadat is becsaphatod. But you can't fool God. De Istent nem tudod becsapni. Amen. Testvérek, csendesedjünk el. Önmagunk